Sziasztok, Ázsi vagyok! A mai videóban szeretném nektek megmutatni azt, hogyan készül a tökéletes habcsók vagy habkarika, aki milyen formát szeretne. Tartsatok velem és mutatom is, hogy hogyan készül. A habcsókhoz kelleni fog porcukor, tojásfehérje, egy pici citromlé és egy nagyon pici keményítő és egy konyhai mérleg, ez nagyon fontos. Amit tudni kell, hogy 1 g fehérjéhez megy 3 g porcukor, úgyhogy ez alapján fogjuk kimérni a fehérjét, aztán pedig a porcukrot. Egy olyan tálba tegyük a fehérjét, amit fel tudunk rakni vízgőz fölé. Várjál, még nem az jön. És akkor én kimérem nagyjából ennek a tojás fehérjének a felét. Így. 178 g tojásfehérje, és akkor ennek a 3-szorosa kell porcukorból, azaz 534 g. Várjál, nem azzal. És ehhez nagyjából adok 2 kanál keményítőt, és 2 evőkanál citromlevet, és ezt felteszem vízgőz fölé, és csípősre melegítem. Nagyon fontos, hogy a tál alja ne érjen bele a vízbe. Az, hogy csípősre melegítem, az azt jelenti, hogy picit égetni kell az ujjunkat, ha beledugjuk, miután összekevertük. Ez nagyjából 60 fok, használhatunk cukorhőmérőt is, de mondom, nagyon egyszerűen meg lehet állapítani, hogy csak beledugjuk az ujjunkat, és ha csípi, akkor csípősre van melegítve. Folyamatosan kavargassuk egyébként. És letelt egy ilyen 4-5 perc, ellenőrizzük le. Ez még nem csípős. Úgyhogy folytassuk a kavarást. Letelt egy újabb 3 perc. Most már kezd elég meleg lenni, de még mindig nem csípős. És előveszem a hőmérőmet, és megmérem, hogy mennyi fokos jelenleg a cukrom. 52 fokos jelenleg, úgyhogy még bőven van mit kavargatni, még egy ilyen 3-4 perc. Ismét ellenőrizzük le. Most már megcsípte az ujjamat, úgyhogy ez így megfelelő hőmérsékletű. És most magas fokozaton legalább egy 10 percig kell verni a habot, hogy szép fényes legyen. Ezt lehet kézi habverővel is, vagy tálas mixerrel is, amivel szeretnétek. Én most a tálas mixeremet fogom használni, kényelmesebb és pont etetésidő van, úgyhogy amíg veri a habot, addig tudunk enni. És akkor egy 10 percig folyamatosan verjük magas fokozaton. Akkor van igazán kész, amikor így felemeljük a verőt, és így megáll a hab. Tehát ez egy vágható hab. Akkor van kész a habcsók tésztája, mondhatjuk így, hogyha felemeljük a verőt, és így megáll a hab, szóval ilyen vágható habot kell, hogy kapjunk. Ebben én most teszek piros ételfestéket. Semmiképpen ne használjátok a folyékony ételfestéket, mert az nem jó. A sütőt előmelegítjük 60 fokra, előkészítünk egy ilyen fejű habzsákot, beletöltjük a fehér tojáshabot. Előkészítettem közben egy tepsit is, és bekapcsoltam a sütőt 60 fokra, és ebben fogom szárítani a habcsókokat 1,5-2 órán keresztül. Kinyomtam a tepsire a habokat, és most ez mehet be a sütőbe, 60 fokon 1,5-2 órára száradni. Még meg vagyunk a sima habcsókokkal, betöltöm a rózsaszínt, simán csak így rá a fehérre.
És akkor nyomjunk egy fenyőfát. Csinálunk egy nagyobb talapzatot neki. Így. Erre nyomunk egy kisebbet, és erre pedig ráhúzzuk a tetejét. Csinálhatjuk úgy is, hogy külön megszárítjuk az alját, a közepét és a tetejét. És akkor ezt is berakjuk a sütőbe, ugyanannyi időre száradni, mint a többi. 2,5 órát száradtak nekem a 60 fokos sütőben, és így néznek ki. Láthatjátok, hogy nem pirult meg, nem égett oda, szépen kiszáradt, és az alja is nagyon szép, láthatjátok, és kemény. Elkészültek a habkarikáink. Igazából tőletek függ az, hogy milyen alakzatot, formát nyomtok ki. Nekem most ezek a formák jöttek ki, és megmutatom nektek. Jó kemény, úgyhogy szépen kiszáradt. Ugye amit érdemes tudni, hogy ezt nem sütjük, ezt szárítjuk, úgyhogy akkor nem fog megbarnulni a teteje, hogyha tényleg 70 fokon szárítjuk őket. És nagyon szép fényes a felülete, nem tudom mennyire látjátok, és omlik ahogy kell. Csinálhattok hóemberformát, karácsonyfa formát, hogyha nincs ilyen kinyomótok, mint nekem, akkor simán csak egy zacskóba beleteszitek, levágtok egy nagyobb lyukat, és azzal nyomjátok körbe, az is teljesen megfelel. Remélem tetszett az elkészítési módom, ha igen, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen jövök még karácsonyi videókkal. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok! Pápá!